Sziasztok! A mai videóban elhoztuk nektek csatornánk eddigi legnagyobb közúti kaszniát, mellyel egy időben meg is fogunk cáfolni egy városi legendát. Tartsatok velünk! Szerencsére sok különleges autót be tudtunk mutatni a kedves nézőknek. Ugye ezek közé tartozik ez a Maybach Zeppelin név is, bár ugye a jármű önmagába is hordozza magát ezt az elnevezést, a hivatalos típus megjelölése egyébként soha nem volt Zeppelin, egyébként magát a nevet is ugye onnan kölcsönözte ez a márka, ez a gyártmány, hogy a Maybach gyár volt az, amely a Friedrichshafeni ugye léghajógyárnak, a Zeppelin gyárnak gyártotta a léghajók motorjait, erőforrásait. Természetesen ennél a járműveknél is különleges megoldásokat kellett alkalmazni, mert a léghajók maguk hidrogén töltésűek voltak, és hát mondjuk a esetleges gyújtás, kúszó áram vagy rossz helyen áthúzó szikra bizony végzetes lehetett volna. Tehát ennek következtében olyan különleges motorokat kellett készíteni, ahol ugye ez a robbanás veszély teljes egészében kiküszöbölhető volt. Az első világháború után a léghajóknak a gyártása már nem indult újra, és maga a Maybach gyár elhatározta, hogy kifejezetten a legmagasabb kategóriás autókat kezdi el gyártani saját márkanévvel. Érdemes még talán a járműnek a kormány elhelyezéséről egy kicsit szót ejteni. Az idők folyamán mindig ugye egy országonként változó kérdés volt a gépkocsiban a kormánynak az elhelyezkedése vagy elhelyezése. Természetesen ugye a kormánynak az úttest közepéhez közelebb kell esnie, és láthatjuk, hogy itt jobb oldalon van elhelyezve a kormány. Tehát ez a gépkocsi, ez még a baloldali közlekedésben közlekedett akkor, amikor elkészítették. Németországban 1939-ben tértek át a jobboldali közlekedésre, Magyarországon még később, 1941-ben tértek át a jobboldali közlekedésre, hogy ez egy milyen jelentős forgalomtechnikai és közigazgatási változás volt, az mutatja azt, hogy ugye egy lépésben nem is tudták megvalósítani ezt az áttérést. Június 6-án a vidék tért át a jobboldali közlekedésre, és csak novemberben tért át Budapest is a jobboldali közlekedésre. A közben lévő időben bizony a határvonalakon át kellett hajtani a különböző hajtási irányokba. Minden esetre 41-től kezdődően ugye Magyarországon is jobboldali közlekedés volt. Azonban ugye azokat a gépkocsikat, amelyek forgalomban voltak, azokat ugyanúgy, sőt még a mai napig is ugye a jobbkormányos gépkocsikat is lehet használni. A luxusautók között is a legmagasabb kategóriájú gépkocsi volt ez a DS7-es, majd később a DS8-as típus. 1921-ben kezdték el a Maybachnál a személygépkocsiknak a gyártását, kezdetben ugye 6 hengeres motorokkal, majd kb. 1928-tól kezdődően ugye a DS típus, a Doppel Sechszylinder, tehát a kétszeres 6 hengeres, V12 hengeres motorral gyártották ezeket a gépkocsikat. A DS7-es az 7000 köbcentiméteres, kb. 150 lóerős teljesítményű motort kapott, ez a típus ez már a DS8-as volt, ebben már 8000 köbcentiméteres és 200 lóerős motort építettek. Természetesen a járműnek minden részének igazodnia kellett ezekhez a teljesítményhez, így ugye a sebességváltója, a futóművei is mind különleges kialakításúak voltak. Ugye korlátozott volt ezeknek az autóknak is a darabszáma, a két típusváltozatból összesen 215 darabot készítettek, és ma már ugye ezek azok, amelyek a legritkábban fordulnak elő. Egyébként ugye a Spohn karosszéria gyár Ravensburgban volt az, amely a gépkocsiknak a karosszériáját gyártotta. Maga a jármű azokat a korabeli műszaki jellemzőket hordozza magán, amely ugye minden járművet jellemzett. Ilyen volt például az úgynevezett Kaross Indexnek a
használata. Ugye ez is egy elektromos berendezés volt, egy villamos kapcsoló segítségével, amikor a gépkocsi vezető bekapcsolta ezt az irányjelzőt, akkor egy elektromágnes a benne lévő kis nyelvet föllendítette, és benne lévő izzó kigyulladt. Amikor föllendült a kar, akkor megszakadt az áramkör, és visszaesett ez a kis nyelvecske, és bizony ez folyamatosan addig, amíg be volt kapcsolva, ez az irányjelző kilendült, illetve visszaesett a helyébe. Még a II. Világháború után is használatban voltak ezek az irányjelzők. Ugye szintén forgalomtechnikai okokból ugye a jármű már 4 kerékfékkel készült, az 1930-as években még nem volt kötelező a 4 kerékfék alkalmazása, azonban ilyen nagyméretű, nagy tömegű járműnél mindenképpen a biztonságos megállást csak ezzel a fékberendezéssel lehetett biztosítani, illetve hát itt van még egy különleges berendezés, ez pedig a csomagtartó rács volt, amire saját szállító doboza volt, amelyet fel lehetett rögzíteni, és ebben a zárt bőrönbe, ebbe a zárt ládába lehetett a utazáshoz használt csomagokat szállítani. Érdekes kialakításúak a járműnek az ajtajai. Ugye ma már öngyilkos ajtóknak neveznénk ezeket az előre nyíló ajtókat. Természetesen azért egy ilyen luxusautónál a legritkábban fordult elő az, hogy kinyíltak ezek az ajtók, azonban nem lehetett kizárni azt, hogyha nagyobb sebességgel halad ez a jármű, és valamilyen oknál fogva kinyílik az ajtó, akkor bizony ez elég komolyan a menetszél hátra csapja ezt az ajtót. A jármű sajnos esztétikailag nem mondható kifogástalan állapotúnak, azonban múzeológiai szempontból elmondható, hogy nagyon sok része eredeti, éppen ezért kénytelenek vagyunk ezt a kompromisszumot megkötni, amely nagy mértékben mutatja a belső térnek az eredeti kialakítását. Nagy hasmagasságú karosszéria építés lehetővé teszi a viszonylag széles tartományok között való rugózást, illetve a jármű kényelmének a megoldását. Teljes villamos berendezéssel rendelkezett a jármű, azonban még mindig megőrizték a gépkocsinál ugye a kurbli behelyezésének a lehetőségét, azonban ugye ennek a járműnek az indítása, a motornak az indítása már elég nehézkes lehetett a kurbli segítségével, inkább a beállításokhoz, ugye a különféle gyújtás, szelephézak beállításokhoz lehetett alkalmazni ezt a kurblit a motor forgatására. 1959 év végén nem éppen kellemes rendelkezés lépett életbe Magyarországon, és korlátozták az üzemanyag vásárolható mennyiségét. Akkortól kezdődően a közlekedési miniszter járművenként határozta meg, illetve jármű tulajdonosonként, hogy ki lehet az, aki egyáltalán üzemanyag vásárlásra jogosult lehet. És ugye a rendelkezés kimondta azt, hogy aki viszont nem vásárolhat üzemanyagot, az nem birtokolhat gépkocsit sem. Így 1951-től kezdődően ugye ezeket a járműveket szépen fogalmazva a magyar állam visszavásárolta a tulajdonosoktól. Egyébként ugye maga ez a Maybach Zeppelin is ilyen módon került a múzeum gyűjteményében, de éppen ezért, mert ugye ez nem egy túl elegáns gesztus volt, ugye valószínűleg akik ezeket a beszolgáltatásokat, mert így nevezték ennek az autónak a visszavásárlását, levezényelték, azok bizony nem akarták megtudni azt, hogy a későbbiekben lehessen tudni, hogy kik voltak azok, akiktől ezeket a járműveket elvették. Éppen ezért nem tudjuk, hogy ki volt ennek a gépkocsinak a tulajdonosa. Hát Magyarországon terjedt egy olyan hír, amely szerint ugye Horthy Miklós kapta ezt a gépkocsit ajándékba Hitlertől, azonban ugye a mai napig erre semmilyen bizonyító adat nem került elő. Horthy egyébként maga is egy autórajongó volt, rendkívül sok, minden autókiállításon és technikai sportversenyen megjelent. Minden egyes mozzanatáról, minden egyes tevékenységéről nagyon részletesen beszámoltak a korabeli újságok, azonban ezekben az újságokban egyetlen egy olyan adat sem található, ami azt bizonyítaná, hogy valaha is Horthy ezzel az autóval kapcsolatban volt, illetve hát ugye amely gépkocsikat, amely típusokat Horthy Miklós használt, ugye az szintén német gyártmányú, azonban Horch nevezetű autó volt. Ugye a kormányzatnak, a kormányzónak személyes használatára is jó néhány ilyen Horch
márkájú autó állt rendelkezésre, arról, hogy ez a Maybach, ez a Horthy lett volna, semmilyen adat nem került elő. A Magyar Műszaki és Közlekedési Múzeum igyekszik nagy figyelmet fordítani ezeknek a járműveknek a megőrzésére, és remélem, hogy itt a felvett műsorokban látható az, hogy milyen eltérő szempontok, eltérő kialakítások miatt minden esetben más és más megoldást kell választanunk ezeknek a járműveknek a történetének, műszaki kialakításának, esetleg az állapotának megóvására. Minden esetre ugye igyekszünk azt a lehetőséget biztosítani, hogy a lehető leghosszabb ideig ezeket a járműveket a látogatóink majdani múzeumunkban újra láthassák. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!